Könyves Kálmán. Szentek és viszálykodók. Sánta, kancsal, borzas és pupos volt, ráadásul dadogott. Keresztény királyként a keresztesek ellen harcolt. Nem hitt a boszorkányok létezésében. Hogyan követhette a lovagi ideált megtestesítő Szent Lászlót egy ilyen ember a trónon? Az utód nélkül maradt László bátyjának, első Gézának 2 fia született 1070 körül, Kálmán és Álmos. A szüleiket korán elveszítő fiúk László udvarában nevelkedtek. Nagybátyjuk Kálmánt egyházi, Álmost világi pályára szánta. Előbbi ezért tanult meg írni, olvasni, ezért tudott latinul, és ezért nevezték azután könyvesnek, hiszen a korabeli Európa királyaitól egyáltalán nem várták el az efféle tudást. Tanulmányai végén pappá, rövidesen püspökké szentelték. Mindez azért különös, mert a kor szokása szerint az idősebb fiú örökölte a trónt, és a fiatalabbat küldték általában egyházi pályára. Valamiért azonban László alkalmasabbnak találta az uralkodásra az egy évvel fiatalabb Álmost. Ám ez még biztosan nem jelenti azt, hogy Kálmán alkalmatlan lett volna az ország irányítására. Nem csak az egyházjogban és a diplomáciában bizonyította eddigre jártasságát. Püspökként ott volt a helye a királyi tanácsban és a hadjáratokon is. Azt, hogy a lovakirály Álmos mellett döntött, alátámasztja az a tény is, hogy őt állította a nemrég elfoglalt Horvát királyság élére. Vélhetően Kálmán ezt nem vette jó néven, és ezért távozott híveivel Lengyelországba. A magyar krónika szerint halála előtt nem sokkal László mégis hazahívta Kálmánt, és őt tette meg utódának. Kérdés, hogy mennyire adhatunk hitelt ennek az állításnak, tekintve, hogy László 1095 nyarán hunyt el, Kálmánt pedig csak 1096 tavaszán koronázták meg. Könnyen lehet, hogy a koronázást testvérháború előzte meg ebben a több hónapos időszakban, még akkor is, ha erről semmilyen információ nem áll rendelkezésünkre. Annyit tudunk ugyanis, hogy az előkelők egy része Kálmán pártján állt, Lengyelországba mentek érte, hogy jöjjön haza és foglalja el a trónt. Minden esetre miután megérkezett az értesítés Rómából, hogy a pápa felmentette az egyházi rend alól, Fehérváron Szerafin esztergomi érsek Kálmán fejére helyezte a koronát. Hamarosan meg is nősült. Felesége a dél-itáliai Normann királyságból származó királylány Felícia lett. Az esküvőre szintén Fehérváron került sor, a következő években 3 gyermekük született, Zsófia, István és László. Az udvarban nevelkedő gyermekek között ne felejtkezzünk meg Piroskáról, László király leányáról, akit Kálmán később hozzáadott a bizánci trónörököshöz. Piroska így Bizáncba távozott, és áttért az ortodox hitre, amelyben az Ejréné nevet kapta. Férje trónra léptével császárné lett, ám sohasem felejtkezett meg hazájáról, rendszeresen közvetített Magyarország és Bizánc között, később apjához hasonlóan szentté avatták. Visszatérve Magyarországra, amikor Felícia királyné meghalt, Kálmán újra megházasodott, második felesége a kijevi Ruszból származó Eufémia lett. Ennek a házasságnak azonban hamar vége szakadt. Egyes vélemények szerint nem a feleségével volt gondja, hanem apósával. Mikor felbomlott a vele kötött szövetség, hazaküldte fiatal hitvesét. A magyar krónika szerint viszont házasságtörésen kapta a király asszonyát, és ezért küldte haza, ahol rövidesen életet adott egy fiúnak, Borisnak. Ez a fiú később többször is megjelent hazánkban, mint trónkövetelő. Kálmánnak a legtöbb gondot azonban öccse, a korábban horvát királyi címet viselő Álmos okozta.
Megpróbált vele megegyezni, és odaadta neki az ország egyharmadát kitevő dukátust. Álmos azonban nem nyugodott. Először Várkonyban vonult fel bátyja ellen. Ekkor végül elkerülték a csatát és békét kötöttek. Álmos viszont néhány évvel később megszerezte a lengyel fejedelem támogatását. Mielőtt hadjáratot indíthatott volna, bátyja is szövetséget kötött a lengyel fejedelemmel. Álmos meghódolásra kényszerült, és vezeklésképpen szentföldi zarándoklatra ment. Távollétét kihasználva Kálmán elkobozta tőle a dukátust. Álmos úgy tűnt beletörődött helyzetébe, monostort építtetett Dömösön, ám merénylet céljából meghívta annak felszentelésére a királyt. Noha ez kitudódott, Kálmán megkönyörült rajta és nem fogadta el. Álmos aztán 5. Henrik német-római császártól kért segítséget, aki erre Pozsonyt kezdte ostromolni, de Kálmán győzelmet aratott felette. Újra megbocsátott Álmosnak, aki több év hallgatás után 1115-ben, amikor úgy látta, gyengül bátyja, megint összeesküvést szervezett. Szervezkedésére ismét fény derült, és ekkor már nem volt irgalom. Az összeesküvés vezetőit Kálmán megvakíttatta. Álmosnak és fiának sem kegyelmezett, uralkodásra alkalmatlanná akarta tenni őket. Mindehez hozzá kell tenni, hogy az uralkodóházakon belüli efféle leszámolásokra jócskán találni példát az európai történelemben. Arról pedig, hogy Kancsal, Pupos vagy Sánta lett volna Kálmán, csak annyit, hogy korabeli képmása nem maradt fenn. Ez a nem éppen hízelgő jellemzés pedig egy olyan krónikából származik, amely akkor készült, amikor már Álmos utódai ültek a trónon.